Sziasztok, én Zikkölök, és ebben a videóban egy Legendary MC Skywars-ot fogunk, és itt adtam Zait. Sziasztok! Nem is vagy ott a Jani. Hát itt vagyok. Sziasztok, adtam Zait is. Ezt ide rakjuk, és akkor felveszünk Hát minket. csak téged vegyen meg azt a falat. Na, elindult. Hogy végre fog minket rakni. Jó, elindult. Hoppá, végig gyöngyis gyümölcsösök. Au, hely, Jani. Halljam! Hallóztok? Ezt tegyük ki a smaragdot. De ez neki nem kell. Ne, mit csinálsz? Azt, Azt ki lehet azzal szedni. hát igen. Ezt kitettük. Jövünk ide. Ezt kiítjük. Ezt is kiítjük. Jövünk le ide. Töltsfát. Honnan van egy gyémánt is, akkor találtad? Volt benne, volt a chestbe. Minek kard? Hát minek kord? Hát nem tudod kiütni majd emeraldot. De ki lehet. Ja. Ott megint mások. Idáig eljövünk. Itt lesz a széle. De igen, ezt tudom. Ide jövünk. Itt van emerald. Mondom, itt van emerald. Itt van még egy ilyen fos. Egyébként tortilla chipset fogunk enni majd, de még nem. Azért már még esetleg rágóval a kis. szánkba. Gyémánt. Tudtátok, hogy ilyen patogatott, vagy pattogott cukorka, hogyha így pattog, elrágod, akkor már rágni is lehet, ilyen rágni. Vakság 15 másodperc. Most azt rágjuk, csak nekem ilyen mini van a számba. Na, itt vagyunk fent, és most vakságban vagyunk. Még 3 másodperc. Jó, én addig hasalok egyet. Azt mondjuk, szedek még egy kis követ, és átmegyek majd az ellenséghez. És ide jönnek hozzá. Jani, én vagyok a kuklac suliban. Suli. Ne! A csicskák, megöltek téged. És nem engedi leírni, ezt tudtam a legjobban, akkor nem engedi leírni. Meg olyan gagyi ez az egér, hogy nem lehet vele játszani. Na, nyom már meg! Ilyen laggos. Érted, nyomom mintát, és nem csinál semmit. Ez már videógáz vagy, nem? Fenn van Baluka! Balázs! Ciao. Bazsiló. Szerinted engem meg fog is menni. Nem. Bazsilóvej az egy ez egy nagy videós. Nagy videó. Igen, több 10-valahány ezer feliratkozója van. Lucky jobb videós. Hát, Meg tudom. mindegyik, most nem is videós. Hogyha látja az elektronikus ezt a videót, akkor... Mi a? Jó lenne, ha kapnénk tőlük aláírás, csak nem mehetek el a májsókra, tehát nagyon jó. És most megugorjuk a pot. Ez nagyon jó. Chili Na. cheese. Ennyi? Lol. Nézzétek rá, mi van? Csak áteszünk el. Hogy kifejön a doboz. Kocka táboron leszünk, ami jó. Beszorulok a adatot. Gyerekek. Mit csinálsz? És elindult a mi kis meccsünk. Volt ilyenünk. Szedjük fel. Itt van bot. Vascsizmát felvesszük. Itt nekem múltkor esett egy gyémánt csizma és egy gyémánt sisakot a izénkbe. A chestembe. És utána ebből a emeraldból esett nekem egy gyémánt melvért, ami jó volt. Nézzétek, mi van! Galaxy Drone! Szerepelés egy Zikörre lévő videóval. A videóban. Ja!
kiszedünk egy kevés követ, emeraldot, ezt a gyémántot is itt kiszedjük, és szedünk még követ. És most szépen átmegyünk egy gyerekhez. Szóval ez lehet kapni ilyen aksi, vagy ilyen aksja van. Nagy töltője, kapcsolódó csavarhúzó összeszereléshez, és ott megkapod a propellereket, meg a pótpropellereket, és 300 mm. Ó, megöltem egy gyereket! Tudom, megöltünk egy gyereket. Dehogy is. Meg tudtunk ölni egy gyereket. Ami elég jó. Persze, hátba van! LOL! Figyeljétek! Gyerekek! Vagy emberek! Figyeljétek! Most láttok engem? Mit tudjuk én? Figyeljétek egyébként! Hoppá, a telefonom bezavar. Hasadá! Hova tűntem? Ja, láttok? Itt nincs egy gyerek se. Úristen, de sötét van itt. Nem kéne villany? Nem. Egy gyémásiskot felveszünk. És ütünk itt egy kis Naza is kocsit. vágjál oda egy tag life-ot. Most azonnal. Varázsló kopi. Jó van már. Szedjük ki itt a cuccokat. Megint átvágunk egy fiúkához. Legalábbis próbálunk. Na, menjél már. Varázsláda feltöltve. Melyik az a varázsláda? Na. De szívas, hogy nincsen. What? Mondd, hogy van. Magától csinálja az a cuccos. Magától leugrott. Esküszöm. Magától leugrott. Ide kell egy trollface, az olyan arcomra. Trollface. Nézzük. Tudtam. Hogy tudtam? Trollodolodó. De amúgy megnyerhettem volna azt a Skywars-t. Jó. Sorry. Mindegy, szerintem ez videó elnyert volna, tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, itt tartottam a vizeit. Sziasztok. Pá.